Kezdjük akkor, lányaim, a régi mondás szerint. Karácsonykor karácsot, húsvétkor kenyeret, pünkösdöt, ahogy lehet. Fogjatok hozzá, készüljön a piros vonatú puszta karács. A lelküket édesítő szerencséket meghozó mákos karács. Megjött a veszőhordó pásztor. Nyissatok ajtót! Szép jó napot kívánok, illő tisztességet! Meghoztam a szerencsemesztet és átadom el tisztelt házgazdaszonynak, és szívből kívánom, hogy állataik jövőre egészséges legyenek, és éléskor szép csikót, bolyút, bárány, vidát, malacot hozzanak világra. Kerüld el a betegség, ami házunk táján, messze szőkély gonosz rontás. Kívánom az egész családnak, kerüld egészséget, adjon az Úr Isten bőr által, gyerekecskékben, marhácskákban, szerencsét és szaporodást. Gyertek gyerekek, tegyünk szalmát az asztalunk alá, mert szalma volt a betlehemi jászolban is. Ebben az edényben múzsa van, ebben meg alfa, ebben meg kukorica, ezt is tegyétek az asztal alá. Miért raktuk ezeket az asztal alá? Ezek a miattünk fenntartó magok. Szalad csak, ne szerejünk ért. Örök apám, örök anyám. Itt van a mi életünk, ami Betlehemünkben áldás szájon ránk, legyen szerencsénk. Áldásszájon ránk, legyen szerencsénk. Álljátok nagyobb körben az asztal gyerekek. Nagyanyám, miért terítettek három abroszt az asztal hátára? Egy nem lenne elég? A karácsonyi abrosz megszentelt abrosz, nagy erő lesz néki. A ti apáitok ezekből az abroszokban fogják vetni a magvakat, hogy áldás legyen növényeinket. Ha valaki beteg lenne, ezekkel az abroszokkal fogjuk betakarni, hogy biztosan meggyógyult tőle. Kérem a diót, keménységet kapjunk tőled, kérem a mézet, kérem az aszal gyümölcsöt, jó kedvünket kapjunk tőled, kérem a mézet, tedd édes életünket, kérem a fokhagymát, óvjál minket, kérem varázs meg gyűlösztelem, hogy ide rólunk boszorkány a rossz mondását. Gyerünk is lefmozzatok, mert ti is, hogy orcátok szép piros legyen. Piroska, vidd csak ki a vizet apádnak, keverje az állatok ivóvizébe, hogy minden állatunk egészséges legyen a jövő esztendőben. Édesanyám az étet megfőtte a karács kisét, itt az ideje este bédnek, szaladj körül a portát, Marika, hívjátok az asztalhoz az embereket. No, a nagyszülők azt a bontási mellett kelhetnek fel, nagyanyja nem mozdulhat székéről, hogy jól ők ott lóksaink legyenek, nagyapa meg a méhekre vigyázz, ha fel kellene elrepülne a méhre, könyökölniük sem szabad, mert az megkelést okoz. Íme a babbevet, se sok pénzünk legyen. Íme a mákosgaba, hogy belségben érhessünk. Nem vártam át egy magvácsát, jövőre szép időnk lesz. Nem péres az alma, jövőre házunkra nem száll betegség. Kedves családok, most mindjárt leszünk ebből az almából. Jó alma, ez nem termesztett gyümölcs. Családunk becségét jelenti.
Ha az életben úgy alakulna, eltévednétek, gondoljatok az almára, és megtaláljátok az a vezető utat. Gyertek, mint közelebb itt a falak, egyetek, legyetek vidámak, egészségesek, mindjárt által gyaporodjon családunk. Ilyen erősek egyetek, fiai, mint ez a dió. Gyertek, lássuk meg Jóskát, most tettek küszöbre az almát. Jaj, miért? Azt szeretné látni, melyik legyen legelőbb az almai felé, az lesz a jövendőbelie. Én alma nélkül is tudom, a szomszéd Andrusa lesz. Édesanyám, jönnek a betlehemesek, már hallom a csengőjük szavát. Jó estét kívánok, meg ne jegyenek. Itt egy kompánia, semmi se féljenek. Lépek én a házba, azon kérem, mire szabad elbejönni ide Betlehembe. Gyertek be! Mit jelent a fényesség oldalán? Ő még ilyen nem láttam, másik esztendőt szolgáltam. Hol mentek hosszú úton, ti három király? Jézusunk, három királynő vagyunk, lángos csillag átverettünk, gyalog lettünk, mert siettünk. Kis Jócska mondta biztos, itt lakik Jézus Krisztus. Menj hát a királya nevem, segíts, édes Istenünk! Isten fia, jó napot, nem vagyunk mi vén papok. Úgy hallottuk, megszülettél, szegények királya lettél. Benéztünk át kicsit hozzá, üdvösségünk égi ország, Gáspár volné, kaféle, földi király személye. Adjon Isten megváltó, megváltó, jöttünk Melegországból, földkorba aztunk, mint elfogyott. Fényes ízmán kis megrajat hoztunk a rajtat marékkal, töményt egész vasvazikkal, émlék a bolti zsarki szerencsén király. A királyok aranyat tömjét mind hát hoztak, amelyek mind drága ajándékok voltak. Harangoztak lennék, kincset aranyat vinnék, aranyat nem adhatok, mert szegény pásztor vagyok. Harangok, szóljatok, szóljatok, csengő, tudja meg a világ, a